Az egyiptomi 25. dinasztia áttekintése. Eredet és uralom. Az ókori Egyiptom 25. dinasztiája Krisztus előtt 752-től Krisztus előtt 664-ig uralkodott, és tagjai núbiai, jelenkorban, abbakorban kusita, eredeti nevén Kus származásúak voltak. Ez a dinasztia a mai Szudán területéről, Kusból származott, és uralkodói fekete bőrűek voltak, amiért gyakran fekete fáraók néven is emlegetik őket. A dinasztia tagjai először Felső Egyiptomban szereztek befolyást, majd fokozatosan egyesítették egész Egyiptomot uralmuk alatt. Történeti háttér. A 25. dinasztia felemelkedése a harmadik átmeneti kor politikai széttakoltságának, valamint a 22. líbiai dinasztiai hatalmának meggyengülésének eredménye volt. A kurui fejedelmek élükön Alerával és utódaival kihasználták a politikai válságot, és megszerezték a hatalmat Théba környékén, majd egész Egyiptomban. Főbb uralkodók. A dinasztia kiemelkedő uralkodói közé tartozik. Pinaki Peje, ő vezette az első jelentős hadjáratot Alsó-Egyiptom ellen, és egyesítette az országot. Sábaka, Pianki utódja, aki tovább erősítette a dinasztia hatalmát. Sebitko, vagy Sabako utódja, akiről kevesebb forrás maradt fenn. Taharka, a dinasztia legjelentősebb uralkodója, akinek uralkodás alatt a dinasztia világkorát élte, jelentős építkezésekkel Kusban és Egyiptomban. Tanutamani, az utolsó jelentős kusita fáraó, aki megpróbálta visszaszerezni az elveszett területeket, de végül az asszírok legyőzték. Tehát az Egyiptom 25. dinasztiájának 5 fáraója volt. Ez a felsorolás a fáraók hivatalos listája, és történelmi források megerősítik. Kulturális és politikai jelentőség. A 25. dinasztia kora az Egyiptom reneszánsz első nagy korszaka volt, amelyet az óbirodalom hagyományainak újraélesztésével járt. A kusita uralkodók különösen nagy hangsúlyt fektettek az Amon kultuszra és a thébai templomok támogatására, ezzel is legitimálva uralmukat az egyiptomi elit szemében. Asszír fenyegetés és bukás. A dinasztia uralkodói kénytelenek voltak szembenézni az új asszír birodalom terjedésével. Taharka és Tanutamani többször is harcoltak az asszírok ellen, ám végül Egyiptom elvesztette a függetlenségét, és a 25. dinasztia uralma Krisztus előtt 664-ben véget ért, amikor az asszírok elfoglalták Thébát, tehát a fővárost. Összegzés. A 25. dinasztia jelentősége abban áll, hogy egyesítette Egyiptomot egy idegen, egy kívülálló ember. De az egyiptomi hagyományokat tisztelő uralkodóház alatt tette, és rövid időre visszaállította az ország egységét és kulturális virágzását. Uralmuk végét az asszír hódítás jelentette, de örökségük mind Egyiptomban, mind Núbiában tovább él. Elmélet. Hiába volt 5 fáraója a Kus birodalomnak, és uralta Egyiptom teljes lakosságát és minden erőforrását 98 évig. A piramis építés és az óriás templomok építésének technológiáját nem tudta megszerezni. Lásd, a kusiták
temetkezésüket mini piramisokba csinálták. Nem tudták a technológiát, hogy kell óriás piramisokat építeni. Azért, mert az egyiptomiak nem is birtokolták ezeket a technológiákat. Ők maguk is a kornak megfelelő méretű és kivitelezési épületekben laktak, éltek. Az építőanyagaik nem gigantikus építőkövek voltak. Maguk az egyiptomiaknak nem is voltak településeik az ősi romoknál. Kifejezetten távol tartották magukat ezektől az épületektől. Köszönöm a figyelmeteket, kommenteket örömmel várom. Sziasztok!